Az 1740-es években Ibrányi András huszár ezredes építette a kúriát, amit 1867-ben a Fráter család vett meg és birtokolt. A kis barokkastély országos műemlékvédettségi épület, amely egy copf stílusú, szabadon álló földszintes épület. A kúriát előbb kívülről tették rendbe, majd belső tereit is sikerült korhűen helyreállítani. A külső homlokzatát, tetőszerkezetét 2001-ben felújították, miután ismét Kótaj önkormányzatának tulajdonába került az épület, a norvég alap nyújtott forrást a teljes rekonstrukcióhoz. Ez a település megmutatta, hogy képes arra, hogy megőrizze ezt az épületet, képes arra, hogy dolgozzon érte, képes arra, hogy pénzt áldozzon rá, és elértünk abba a minimális állapotba szerintem, amit már érdemes fejleszteni, érdemes többet költeni rá, érdemes bevonni akár a megyei, illetve az országos turizmus életébe. A kúria jelentős műemléki értéket képvisel, ezeket a freskókat most restaurálták. A berendezések és tárgyak között a megyei múzeum gyűjteményéből igazi különlegességek is megtalálhatók. A kulturális és természeti örökség védelme, megőrzése és hozzáférhetőségének javítása címén a település 106 millió forint pályázati támogatásban részesült. A kiskastély környezetét is rendezték, zöldítettek, térkövet raktak le és parkolókat létesítettek. A projektet tavaly szeptemberben indították el, az ütemtervnek megfelelően 2017 áprilisára befejeződött a kúria helyreállítása. A pályázat révén egyrészt eszközbeszerzés valósult meg, így fel tudtuk tölteni a termeket berendezési tárgyakkal. Mind antik bútor valamennyi, ami itt látható a termekben. Ezen kívül, hogy nem csak a régi időket idézzük, hanem a modern kor technikáit is bevonjuk ide a kúria falai belül, infrastrukturális fejlesztés, illetve interaktív tartalomfejlesztés keretében pedig különböző számítógépeket szereztünk be. Lehetőség van arra, hogy megtekintsék ezeken az eszközökön a kúria egyes termeit, különböző tájgazdálkodásnak az eszközeit. A kúriába időszakos, tematikus kiállításokat terveznek, múzeumpedagógiai célokra is használja a helyi közösség. Az önkormányzat fenntartásában működik majd, állandó nyitvatartás mellett.